A mai napig az emberiség ellen elkövetett legsúlyosabb tettek közé sorolják a II. Világháború legnagyobb koncentrációs táborának működését, amit a náci Németország hozott létre az európai zsidóság teljes megsemmisítéséhez. Azonban azt kevesen tudják, hogy ennek a tábornak a működéséért egy ember nagyon is felelős volt. Ő volt Rudolf Höss. Rudolf Höss a német fürdővárosban, Baden-Badenben született 1900. november 25-én. Egy mélyen vallásos katolikus családban nőtt fel. Saját visszaemlékezése szerint egy visszahúzódó gyermek volt, nem igazán kereste mások társaságát, és nem is nagyon voltak játszótársai. Höss elmondása szerint még kisgyerek volt, amikor egy csapat cigány megpróbálta őt elrabolni. Rudolf apja, Franz Xaver Höss német katonatiszt volt Német-Kelet-Afrikában, így vasfegyelemmel nevelte a fiát, és kötelezte a keresztény tanok szigorú betartására, ugyanis papnak szánta. Ebben a szellemben nevelkedve Rudolf Höss már fanatikusan kötelességtudó fiú lett. Erkölcsi magaslatokba helyezte ezt a küldetését, miszerint mindenkinek kötelessége van a világban. Apja emellett nagy hangsúlyt fektetett a bűnökre és a bűnökért való vezeklés gyakorlatára. Ez is volt Rudolf veszte. Kamaszfiú korában szembesült azzal, hogy a gyóntató papja elárulta az apjának az összes bűnt, amit meggyónt. Rudolf Höss így elrándult ki a katolikus egyházból, hiszen a papot gyónási titok kötelezte, mégis ezt megosztotta az édesapjával. Franz Xaver Höss az eset után nem sokkal meghalt, Rudolf pedig édesapja eltávozását követően úgy döntött, hogy katonának áll. Az első világháború alatt egy katonai kórházban dolgozott, és 14 évesen a német hadsereg 21. dragonyos ezredébe helyezték át. Ez azért volt számára különleges pillanat, mert ebben az ezredben szolgált korábban az édesapja, de még a nagyapja is. 1915-ben az ottomán 6. sereg oldalán harcolt Bagdadban, Kut-el-Amarában, illetve Palesztinában, 1917-ben Törökországban állomásozott, ahol előléptették hadnaggyá, ezzel ő lett a német hadsereg legfiatalabb tisztje. Ütközetei során többször megsérült és elkapta még a maláriát is. Eredményeiért kitüntették az ottomán Gallipoli csillaggal és a német Vaskereszt első és második osztályával. A nagy háború lezáró időszakában egy lovas egység parancsnoka volt. Az első világháború után befejezte középiskolai tanulmányait, majd a nacionalista szabadcsapatokhoz szegődve gerillatámadásokban vett részt a sziléziai felkelés során a lengyel csapatok ellen, majd a Ruhrvidéken a franciák ellen harcolt. 1922-ben Rudolf Höss hivatalosan is kivált a katolikus egyházból. Egyik alkalommal éppen meghallotta Hitler beszédét, amit Münchenben mondott, aminek hatására belépett a Nemzeti Szocialista Német Munkáspártba a 3240-es számú tagként. 1923-ban Martin Bormann utasítására Höss és a német szabadcsapat, a Freikorps több tagja is halálra vert egy tanárt, mert azt feltételezték róla, hogy az egyik párttagjukat miatta végezték ki. Habár nem ő volt elmondása szerint a csoport vezetője, mégis amikor a hatóságok elfogták őt a társaival, akkor magára vállalta a tanár megölését és az akció teljes kitervelését. 10 év börtönbüntetést kapott érte, amit a brandenburgi börtönben kezdett letölteni. 1928-ban szabadulhatott, és egy agrárnacionalista mozgalomnak, az Artam szövetségnek köszönhetően földbirtokot kapott. Ebben a szervezetben ismerte meg Hedwig Henzelt, akit 1929. augusztus 17-én feleségül vett, és a későbbiekben 5 gyermeke született tőle. 1929-ben megismerte Heinrich Himmlert, akit még Hitlernél is többre tartott. Már olyannyira, hogy az irodájában is Himmler képe volt kitéve, nem pedig a Führeré. 1930. szeptember 20-án Rudolf belépett az SS-be, és jelöltként tartották nyilván. Már a belépés évében az SS Totenkopfersbande, vagyis a halálfejes osztaghoz csatlakozott, és a Dachaui koncentrációs tábor blokkvezetője lett, ahol a feljebb valói nagyon meg voltak elégedve a munkájával, ezért javasolták az előléptetését. A saját bevallása szerint csak 1934-től volt a szervezet rendes tagja. 1938-ban százados lett és áthelyezték az Sachsenhauseni koncentrációs táborba, majd 1939-ben belépett a Waffen-SS-be. Személyes visszaemlékezéseiben úgy írt, hogy ő nem szívesen nézte végig a foglyok fenyítését, bár megjegyezte, hogy az első kivégzés, amit látott, egyáltalán nem viselte meg, aminek furcsa módon nem értette az okát.
1940. május 1-én nevezték ki egy Dél-Lengyelországban létrejövő új koncentrációs tábor parancsnokává, amit egy régi osztrák-magyar kaszárnya körül igyekeztek kialakítani egy város mellett, amit a németek Auschwitznak hívtak. Höss azt a feladatot kapta, hogy a létesítményt alakítsa ki úgy, hogy 10 000 fogoly befogadására képes legyen. Az új parancsnok nagyon elszánt és kötelességtudó volt. Arra törekedett, hogy az új tábor eredményesebb és hatékonyabb legyen a Dachau-i és az Sachsenhauseni koncentrációs tábornál is. Családjával egy félreeső házba költözött, ami pontosan a tábor bejáratától nem messze, közvetlenül a fal kerítése mellett helyezkedett el. Auschwitz valójában egy táborcsoport volt. Auschwitz egyben működött az adminisztrációs központ, Auschwitz II Birkenau volt a megsemmisítő tábor, Auschwitz III Monowitz a munkatábor részleg volt, ahol német vállalatoknak végeztek el különböző munkákat a foglyok. Ez az egész 8000 hektárnyi területen működött, amitől az ott élőket teljesen leválasztották. 1941-ben Himmler találkára magához hívatta Rudolfot, akinek egy személyes parancsot adott. Höss így tudta meg, hogy Hitler elrendelte a teljes európai zsidóság megsemmisítését, és erre a feladatra az Auschwitz-Birkenaui koncentrációs tábort tartotta a legalkalmasabbnak, mivel kiváló vasúti összeköttetéssel rendelkezett, és elzártan működött teljesen a külvilágtól. Himmler jelezte Hössnek, hogy innentől minden parancsot Adolf Eichmanntól fog kapni, és amit itt hallott, az mind szigorúan titkos birodalmi ügy. Vagyis ha bárkinek elmondja, halálbüntetés jár érte. A parancsnok a későbbi vallomásában ismerte csak be, hogy egyedül a feleségének mondta el ezeket, miután gyanakodni kezdett arra, hogy valójában mi is történik a táborban. 1941. szeptemberében, miután meglátogatta a treblinkai tábort, hogy a tömeggyilkolási módszereket megfigyelje, elkezdte kidolgozni Auschwitz sajátos, hatékonynak bizonyult módszereit. Höss elmondása alapján tudjuk, hogy naponta 2-3 vonat érkezett 4-6 héten át, mindegyiken legalább 2000 fogoly, akiket leszállítottak Birkenauban, majd a munkaképeseket otthagyták, az időseket, a gyerekeket, a munkaképteleneket, betegeket gázkamrába küldték. Az első alkalmakkor erre a célra az erdei bunkerekbe terelték a népet, hogy ne legyenek szem- és fültanúi az eseményeknek. Miután 4 nagy gázkamrát és hozzájuk tartozó krematóriumot építettek Birkenauban, meg tudták növelni ezzel a megsemmisítés kapacitását, és el tudták érni azt az eredményt, amit a Führer elvárt tőlük. Az új gázkamrák a méreteiknek köszönhetően naponta 2000 ember megölésére voltak alkalmasak, azonban a további fejlesztések miatt sokkoló adatokat értek el. Az elgázosításhoz Höss és társai a ciklon B rovarírtószerből kinyert hidrogéncianidot használták, mivel Höss nem tartotta elég hatékonynak, ha a foglyokat szénmonoxiddal mérgezik. A ciklon B-t kis nyílásokon áteresztették a gázkamrába, a bennlevő áldozatok pedig néhány perc leforgása alatt meghaltak. A német katonák abból tudták, hogy a tömeggyilkosság megtörtént, hogy a gázkamrában a sikítozást, a jajveszékelést és a kiabálást az emberek abba hagyták. Ezzel a módszerrel már napi 10 000 embert is meg tudtak ölni. Höss így számolt be az eseményekről később. Technikailag nem volt nehéz, ennél nagyobb tömegeket is kiírthattunk volna. Maga a gyilkolás volt a leggyorsabb lépés. 2000 embert is megölhettünk fél óra alatt, igazából a tetemek elégetése tartott sokáig. A gyilkolás könnyű volt, még őrökre se volt szükség, hogy betereljük őket a kamrákba. Egyszerűen bementek maguktól, mivel azt hitték, zuhanyozni visszük őket, majd víz helyett gázt engedtünk rájuk. Az egész folyamat gyorsan ment. 1942-ben Himmler személyesen is végignézett egy gázosítást Höss jelenlétében, míg Adolf Eichmann rendszeresen járt ki ellenőrizni a tábor működését. Auschwitz parancsnoka szerint a lakosság is tudott a megsemmisítésekről, mivel a krematóriumokból áradó füst és bűz hamar elterjedt a környéken. A Höss család nagyon bizarr körülmények között lakott. A családi villájuk ugyanis néhány méterre állt a tábortól. A gyerekek és Rudolf felesége, Hedwig is a megölt zsidók személyes értéktárgyaival szerelkeztek fel, és onnan kapták az értékesebbnél értékesebb ruhákat is. A krematóriumban elégetett zsidók hamvait a Höss család kertjében levő eperültetvényre szórták, ám a családtagok ennek tulajdonították a virágos kert pazarlátványát is. A legidősebb fiú, Klaus rendszeresen csúzdival lövöldözött a foglyokra. Emiatt is sejthető, hogy a család valamennyi felnőtt tagja szinte már az elejétől fogva tudhatott arról, hogy mi zajlik Auschwitzban. A ház alatt ráadásul egy menekülő alagút épült, ami összekötötte a ház pincéjét a tábor egyik krematóriumával arra az esetre, ha a Hössnek bármikor is menekülnie kellene onnan. Még ebben az évben Rudolf Höss szexuális viszonyt kezdeményezett egy zsidó fogollyal, akit Eleonore Hodisnak hívtak. Más források szerint a neve Nora Mataliano Hodis volt.
A nő a viszonyuk alatt teherbe esett, ezért egy állócellába zárták, ahol a fogoly csak állni tudott, ülni, feküdni nem. 1943-ban a nőt kiengedték, és a tábori kórházban abortuszt hajtottak végre rajta. Ezzel került el, hogy őt a rabtársaival együtt kivégezzék. Ez is vezetett Rudolf Höss leváltásához. November 10-től Arthur Liebehenschel lett az új parancsnok, akivel Höss pozíciót cserélt. Az SS gazdasági adminisztrációs főhivatal D1 részlegének igazgatója lett. 1944. május 8-án újra Auschwitzban tevékenykedett, ugyanis megbízást kapott a Höss akció végrehajtására, ami nem véletlen, hogy az ő nevét kapta. 56 nap alatt kellett ugyanis több mint 430 000 magyarországi zsidót szállítatni a táborba, és ott megöletni. Mivel a komplexum ekkora érkező tömeg likvidálására nem volt alkalmas ilyen rövid időn belül, ezért a megtelt krematóriumokon túl a szabadban ásott gödrökbe szórták a tetemeket, és ott égették azokat el. A halottak vetkőztetésére és a krematóriumba szállítására állítatta fel a Sonderkommandót, amit munkára képes zsidókból állítottak össze. 1944. novemberében Höss a családjával a Ravensbrücki koncentrációs táborhoz költözött át Észak-Németországba, ahol Rudolf még elkészítetett egy gázkamrát, amiben több mint 2000 nőt öltek meg. Heinrich Himmler a II. Világháború utolsó napjaiban üzent Hössnek, hogy a német hadseregben rejtőzzön el álnévvel. Höss így Franz Lang néven a haditengerészetnél, majd a hamis iratain szereplő földműves végzettség miatt a Flensburgi farmon kezdett dolgozni. 1946. március 11-én fogták el a brit katonák egy német zsidó, Hans Alexander vezetésével, miután Höss felesége, Hedwig lebuktatta őt, mert attól tartott, hogy az egyik fiúgyermeküket, Klaust, a britek kiadják a Szovjetuniónak, akik egész biztosan meghurcolták volna a család rémtetteiért. Hans Alexander úgy buktatta le Rudolf Hösst, hogy levetette újjáról a jegygyűrűjét, aminek a belsejébe bele volt gravírozva Rudolf és Hedwig neve. 1946. április 15-én jelent meg a Nürnbergi per bírósága előtt, ahol részletesen beszámolt a tetteiről, azonban vitába szállt a megölt foglyok számát illetően. Auschwitzban 1943. december 1-ig parancsnok voltam, és becslésem szerint legkevesebb 2,5 millió áldozatot végeztek és írtottak ott ki gázzal és elégetéssel, és legalább fél millió halt meg éhínségben és betegségben, azaz körülbelül 3 millió halottat tesz ki ez összesen. Ez a fogolyként Auschwitzba küldött összes személyeknek körülbelül 70-80%-a. A többit kiválogatták és a koncentrációs tábor üzemeiben rabszolgamunkára alkalmazták. A kivégzett és elégetett emberek között körülbelül 20 000 orosz hadifogoly volt. Ezeket az oroszokat Auschwitzban kiszolgáltatták a Wehrmacht transportoknak, amelyeket a Wehrmacht reguláris tisztjei és legénysége vezettek. A többi áldozat körülbelül 100 000 német zsidó és nagyszámú holland, francia, belga, lengyel, magyar, csehszlovák, görög és más országbeli lakos, többnyire zsidók. Egyedül Auschwitzban 1944 nyarán körülbelül 400 000 magyar zsidót végeztünk ki. Höss az éhínségben és betegségben meghalt zsidók adataira hivatkozva tagadta, hogy 3,5 millió zsidó megölése lenne az ő nevéhez köthető. Csupán 2,5 milliót ismert el. 1946. május 25-én átadták őt a lengyel hatóságoknak, 1947. április 2-án kötél általi halálra ítélték, amit az Auschwitz 1-es tábor krematóriuma előtt hajtottak végre, április 16-án. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!